A LEADER program jó 20 éve működik Európában. Azért indították, hogy megoldásokat találjanak a súlyosbodó vidéki problémákra. Azóta ez a módszer a vidékfejlesztés fő eszközévé vált. Időközben rengeteg tapasztalat gyűlt össze, mára nehéz lenne olyan kérdést feltenni, amit még sehol senki nem válaszolt meg. A válasz persze nem érkezik hozzánk magától, el kell mennünk érte, megnézni, hogy máshol mások hogyan csinálják. Elindulni talán nehéz egy kicsit, de a nemzetközi tapasztalat végül is a helyi fejlesztés és a vidéki emberek malmára hajtja a vizet. A vidékfejlesztés az egy nagyon szerteágazó terület, egyedül soha nem tudsz elég okos lenni. A LEADERben alapvető, hogy megnézzük, mit csinálnak a többi országban. A nemzetközi együttműködés a mindennapi munkánk szerves része. Az egyik legfontosabb tanácsa volt az Aurelio Bermúdeznek, a spanyol LEADER szövetség elnökének, hogy hálózatot építsünk, hogy hozzunk létre kapcsolatokat, mert az fogja a legjobban segíteni a munkánkat. A nemzetközi együttműködés a LEADER központi eleme, hiszen az egész program az európai gondolatban gyökerezik. Tehát annak nagyon sok előnye van, hogyha mi külföldre látogatunk, és látunk ott projekteket, vagy látjuk, hogy ott egy ottani akciócsoport hogyan működik, miket valósított már meg, mert azt az ötletet hazahozva, adoptálva a helyi körülményekre, mi is tudunk egy hasonlót lebonyolítani, amit itthon, a saját köreinkben nem biztos, hogy eszünkbe jutott volna. A mi térségünk itt a határ mellett azért szeret együttműködni, hiába van itt a határ, az határtalan, egy Fertő-tónak nincsen határ, egy világörökség nem fejeződik be valahol. Látunk egy repülőkocsagot itt Magyarországon, lehet, hogy fél óra múlva az osztrák kollégáink látják. Tehát összességében ez egy nagyon jó kiindulási alap. A határtérségben Ausztriával több típusú kapcsolatunk van településközi kapcsolatunk, turisztikai szervezetekkel, nagyon sok egyesületük van, nagyon jól szervezettek az osztrákok. Kialakítottunk egy túraútvonalhálózatot, és hasonlóan a tiroliakhoz mi ki is tábláztunk útvonalakat. A tiroliak, mivel a marketingben nagyon erősek voltak, ezért mintául vettük az ő kiadványaikat, tehát kiadványokat is annak a mintájára készítettük el, és a honlapunkat is. És azok a kisfilmek, amiket forgattunk, azok is lényegében erre az oldalra kerültek elhelyezésre. Az is nagyon fontos, hogy mi kimenjünk az ő térségükbe, és megnézzük, hogy valójában ők hogyan működnek a gyakorlatban. Gyakorlatban azt jelenti, hogy mi is erdészeket gyűjtünk össze, csoportosítunk magunk köré, és visszük ki őket a kollégáinkhoz. Nyilván egy vállalkozó mást fog látni egy spanyolországi látogatásban, mint amit én látok. Én elsősorban a vidékfejlesztés részére vagyok kíváncsi, ő pedig a gazdaságfejlesztés részére. Mi közvetítő szerepet töltünk be, vezetjük ezeket az együttműködéseket. Aztán nagy öröm számunkra, amikor látjuk, hogy ők maguk is kiépítik egymás között a kapcsolatot, hiszen ez a végső cél. A helyi LEADER csoportnak van egy lovas túraútvonal, egy nemzetközi lovas túraútvonal projektje, amiben mi is természetesen részt veszünk. Tehát az Európai Lovas Túraútvonal hálózat létrehozásában veszünk részt, gyakorlatilag Spanyolországból indult ki ez a projektötlet. Mindenki a saját területén túraútvonal hálózatot épít ki, amit lóháton, lovaskocsival tudnak használni. Hát az Európai Lovas Túraútvonal logóját, arculati elemeit fogjuk tudni használni. Marca de calidad territorial, A Vidék minősége védjegy projekt spanyol LEADER csoportok együttműködéseként indult, majd nemzetközi programmá nőtte ki magát. A résztvevő hacsok a saját területi védjegyük mellé közös európai logót is kapnak, közös értékek és marketing stratégia mentén dolgoznak. Responsabilidad. Recupera lo auténtico.
Naturáma Szövetség és a Naturáma együttműködés keretében adódott az a lehetőség, hogy a vidék minősége védjegyben egyfajta együttműködés kialakulhatott magyarországi akciócsoportok és spanyol akciócsoportok között. 2012. januárjában elmentünk egy tanulmányútra többi Naturáma csoporttaggal 5 napra Spanyolországba, és megnéztük, hogy valójában mit is jelent ez a helyi valóságban, ez a helyi márka. Úgy nagyjából értettük, hogy mi a helyi védjegy, de azt, hogy miért fontos, hogyan kell ezt elfogadtatni, hogyan kell megismertetni, és egyáltalán a térség javára fordítani. Az én nekem egy nagy élmény volt. Teljesen más millió, teljesen más világ. Megnéztünk helyi lídercsoportokat, főleg helyi termelőket néztük meg olyan helyeken, ahol már előbbre járnak. A legfontosabb, amit tanultunk ezen a tanulmányúton, hogy ez egy jó projekt, érdemes ebben együtt dolgozni, fejleszti a közösséget és valóban fejleszti a helyi gazdaságot. Különböző fórumokat szervezünk, ahol a résztvevőkkel közösen vitatjuk meg a logó kialakítását, az általános és szakmaspecifikus szabályzatokat. Műhely munkáknál vagyunk, és lassan körvonalazódnak a fontos lépések, amiben hál' Istennek nem kell kitalálni mindent, hiszen nagyon sok jó példa van előttünk Magyarországon és külföldön is. A helyi márkavédjegy projekt az egyik kedvencem, abból nem csak azt tanultuk meg, hogy hogyan kell a helyi vállalkozókkal kapcsolatot teremteni, bevonni őket egy magasabb szintű gondolkodásba, egy együttgondolkodásba, hogy mit is kezdjünk a helyi termékekkel, hogyan tudjuk őket támogatni, hanem nagyon sok olyan ismeret is volt benne, ami úgy mellékesen jött, de a vidékfejlesztő munka során nélkülözhetetlen. Az egyeztetések asztala, azt mindenütt el szoktam mesélni, az az egyik legjobb példája a térségi együttműködésnek, hogy onnan addig nem állnak fel az emberek, amíg nem lesz mindenki elégedett a döntéssel. És ez egy térségnek egy olyan összetartó ereje, ami a líder nélkül nem jönne létre. Az Európai Unió kiemelten fontosnak tartja a nemzetközi együttműködéseket, és itthon a Vidékfejlesztési Minisztérium is úgy gondolja, hogy a nemzetközi, valamint a hazai együttműködéseket is támogatnunk kell. A NAKVI-nak talán az egyik legfontosabb feladata az lenne, mint a Magyar Nemzeti Vidékhálózat munkaszervezetének, hogy ezekről a jó gyakorlatokról, az egyes közösségekben már működő jó példákról hírt adjon, egymással a partnereket összekapcsolja. Ami eddig elindult, az a hacsok számára az előkészítő látogatási alap. Olyan külföldi szakmai eseményekre tudunk eljuttatni lényegében MNVH támogatással kollégákat, ahová ők maguk nem tudnának eljutni, hiszen nincsen rá forrásuk. Ez egy nagyon fontos feladat, tehát legyen az Open Days, vagy egy brüsszeli európai líder találkozó. We are in the third leader event. A harmadik líder találkozón vagyunk Brüsszelben. Az eseményt az Európai Vidéki Hálózat szervezte azzal a céllal, hogy egy helyszínre hozza össze a lehetséges érdekelteket, és hidat verjen a következő programozási időszak felé. Tehát hihetetlen gyorsasággal tudunk tanulni az európai államoktól. Talán a legnagyobb tanulsága ennek az egész munkának az, hogy a folyamatosan változó körülményekhez meg kell tanulni alkalmazkodni. És az együttműködés az rengeteg pozitív élményt hoz. Európában nagyon sokan vagyunk, akik szeretjük a lídert, nagyon-nagyon-nagyon sok jó példa van, és mindenkit csak buzdítani tudok, hogy ne hagyja ki ezt a lehetőséget. Ez egy visszanemtérő alkalom, hogy együttműködjünk, megismerjük egymást, megszeressük egymást.